Készíts velem zsinórfonalvirágokat, amire szükséged lesz egy 7 mm-es horgolótű és 3 mm-es zsinórfonal. Készíts egy varázskört, majd ismételd meg 4-szer az alábbi mozdulatot. Ha mindent jól csináltál, a végén 9 darab huroknak kell lenni a tűdön, majd ezen az egészen áthúzva készíts egy rövid pálcát, és a végén zárd le egy kúszószemmel. Ezután ugyanúgy ismételd meg 4-szer a ráhajtásokat, majd szintén az egészen áthúzva készíts egy rövid pálcát, és a végén zárd le egy kúszószemmel. Ha ezzel is elkészültél, akkor ismételd meg ugyanezt a folyamatot még 3-szor. Elkészítése után egy kis ráhagyással vágd el a fonalat. Ezután jó erősen húzd össze a varázskörödet a megfelelő szállal. Itt már, ahogy látod, szépen is látszódik a virágforma. A végén pedig dolgozd el a megmaradt szálakat és vágd el a fonalat. Ezekből a csodaszép és egyszerű virágokból akár készíthetsz kulcstartót, táskadíszt, kosarakra díszt, vagy csak simán a falra ilyen kis függődíszként is nagyon jól mutat. Én például egy girlandot csináltam belőle, szerintem nagyon cuki lett. Ha te is kedvet kaptál ehhez a cuki virághoz, akkor készítsd el bátran a videó segítségével. Ne felejtsd el lájkolni és lementeni a videót, hogy később is megtaláld majd. Jó horgolást kívánunk!